Egy évvel az újvidéki tragédia után Szerbia gyászol, vizsgálatokat folytat és felelősöket állít a bíróság elé. Az Európai Parlament pedig sokadik alkalommal úgynevezett Szerbia vitát kezdeményez. Miközben ezekre az ülésekre egyszer sem hívták meg a szerb kormány képviselőit. Ez nem párbeszéd, hanem politikai színjáték. El kell mondani, hogy a szerb állam megtette, amit egy felelős kormánynak meg kell tennie. Egy polgármester, egy miniszter és maga a miniszterelnök is lemondott. Az ügyészség 13 személy ellen emelt vádat, köztük a felújításban érintett tisztségviselők, cégvezetők és az engedélyező hatóság munkatársai ellen is folyik bűnvádi eljárás. Európában hasonló közinfrastruktúra balesetek esetében 3-tól 7 évig tart a büntetőeljárás. Ne várjuk el hát Szerbiától sem, hogy egyetlen év alatt meglegyen a jogerős ítélet. Szerbia a jövőjét továbbra is az Európai Unióban képzeli el, de ez nem jelenti azt, hogy az Uniónak joga vagy kötelessége volna beavatkozni az ország belügyeibe. Szerbia párbeszédet keres, intézményi dialógust, méltóságot és a szuverenitást.